Vastag Csaba mellett a második napra is jutott egy X-faktor győztes előadó. Kocsis Tibor nagyszerű hangjával és előadásával bizonyította, hogy a tehetségkutató versenyek után is hatalmas népszerűségnek örvend a közönség körében. A délután folyamán a Magyar Bor és Pezsgő napja alkalmából közös kocintásra invitálták a jelenlévő vendégeket. A sikeresen lezajlott betétprogram részleteiről László Ditta, a rendezvényt szervező Arany János Kulturális Központ igazgatója beszélt. Igen, 6 órakor a kezembe látható nedűvel kocintott körülbelül 400 ember számításaink szerint. Ez újdonság volt ezen a rendezvényen. Kitalálták azt, hogy minden évben innentől kezdve Szent László napjához csatlakozva, vagyis általában június 27-e környékén a Magyar Bor napja alkalmából egyszerre kocincson az ország több települése. Nekem egyébként szívem csücske a borfogyasztás népszerűsítése, borlovag is vagyok. Nagyon szeretném azt, hogy a bor már ne csak arról szóljon, a peppalackos borokról szóljon, vagy a műanyag kopogos borokról szóljon, hanem a kulturált borfogyasztásról. Ezért például Nagykörösi Arany János napokon szeptemberben egy borutcával készülünk, közel 30 borásszal. Idén kiosztunk megypoharakat, megytölcséreket, megy csattos üvegeket, és mindenféle olyan megy logóval ellátott termékeket, amit az ember hazavisz, és jövő évben arra gondolva előveszi, és arra gondolva, hogy következő évben és még sok-sok éven keresztül szeretnénk látogatni elő a rendezvényre. Az immár 20 éve együtt zenélő nagykörösi tagokból álló Albatrosz zenekar fergeteges hangulatot teremtett a színpadon. Dr. Körtvési Attila, a fesztivált rendező város alpolgármestere a megyről, mint közös értékünkről beszélt. Elnézve a tömeget, azt gondolom, hogy minden várakozást felülmúlt az egész, egyre többen és többen vannak. A tavalyi évben is nagyon jól sikerült, és azt gondoltuk, hogy ennél több embert ide már nem lehet kihozni. Hát bizony a tegnap este, meg a mai nap eddig bebizonyította, és még hátra van a szombat este, a fő időpont úgymond, amikor az emberek elmennek szórakozni. Én azt gondolom, hogy folytatnunk kell ezt a hagyományt, mert egyre többen vannak, és bizony a kőrösiek kezdenek rájönni, hogy a mögy az mekkora érték nekünk kőrösieknek. Egy közös értékünk, ami nem csak összetart bennünket, mint gyümölcs vagy gazdaság szempontból, hanem szórakozási szempontból, mert a kőrösi mögy egy élményt is nyújt nekünk itt a Mögy Fesztiválon. A zárónap kora esti óráiban a Back to Black Funky együttes élő nagy koncertje gondoskodott arról, hogy mindenki remek hangulatba kerüljön a rendezvényt záró Gríz zenekar utcabájára.